Tököl a Csepel-szigeten található, a sziget egyik legrégebbi települése. Története az Árpád-korig nyúlik vissza. Legújabb kori történetének egyik fontos dátuma 1892, amikor is a pesti közvágóhídtól Tökölig megépült a helyi vasút. Az itt élők intenzívebb kapcsolatba kerültek a fővárossal, ami hozzájárult ahhoz, hogy a település lakossága az 1930-as évekre erőteljesen megnőtt. A 20. század elején a település mellett repülőtér és repülőgépgyár épült. Mivel hadászatilag fontos objektum volt a repülőtér és a gyár, ezért 1944. áprilisában többször bombázták a területet. A II. Világháború után a repülőteret elfoglalta a szovjet hadsereg, és hosszú időre a bázisuk lett. Az 1950-es évek elején a magyar néphadsereg is használni kezdte a tököli repülőtér egy részét. 1951. október 1-én megalakult a magyar néphadsereg tököli repülőbázisa. Az 1956-os forradalom idején mind a község, mind a mellette lévő reptér fontos szerepet játszott. A repülőteret a szovjet küldöttségek és megbízottak használták. Tökölön 1956. október 26-án alakult meg a Nemzeti Bizottság. Elnöke Cseperkáló István, helyettese Marlin János lett, tagja volt még Gergics Flórián. A községben megalakult a nemzetőrség is, amelynek tagjai fegyvereket a tököli laktanyából és Ercsiből szereztek. A községháza dolgozói közül a kommunistákat hazaküldték. 1956. november 1-én a repülőtér magyarok által használt részét körülvették a szovjet alakulatok. A Tökölön található összes magyar repülőeszközt lefoglalták. A repülőteret a Vörös Hadsereg által birtokolt térfélen pedig a szovjet katonák légvédelmi lövegekkel erősítették meg. 1956. november 3-án itt tartóztatták le Maléter Pált és küldöttségét, akik a szovjet csapatok kivonulásáról érkeztek oda tárgyalni. A forradalom leverését követő megtorlások során Tököl másik helyszíne, ugyanúgy a külterületen elhelyezkedő volt lovassági laktanya kapott fontos szerepet. 1957 tavaszán a laktanya épület együttesét jelölték ki a közbiztonsági őrizetesek elhelyezésére. Ítélet nélkül elfogott és őrizet alatt tartott több ezer embert szállásoltak itt el családtagjaik tudta nélkül. Ezt a funkcióját 1957 nyarától 1960 tavaszáig töltötte be. Ebben az időszakban közel 10 000 közbiztonsági őrizetes fordult meg az intézet falai között. A közbiztonsági őrizet megszüntetését követően az objektumban politikai elítélteket helyeztek el, akik többsége az 1963-as amnestia során szabadult, az intézet pedig kiürült. A büntetés végrehajtás országos parancsnokának 1963. június 29-én kelt parancsa értelmében az ország területén elhelyezett, jogerős és nem jogerős fiatalkorú letartóztatottakat 1963. július 20-áig kellett átszállítani Tökölre. Ettől kezdve az intézet új elnevezése Tököli Központi Kórház és Munkahely lett. Az intézet területén 1961-től működött a büntetés végrehajtás központi kórháza is. A volt laktanya földszintes épületeibe kaptak szállást az ide szállított fiatalkorúak. A következő hónapokban a gyorsan növekvő létszám és a kezdetleges épületeknek gyors ütemű, lakókörletekké történő átalakítását meggyorsították. Az igénytelen földszintes pavilonok, úgynevezett csurmák egyenként 100-120 fiatalkorú elhelyezését tették lehetővé 12-15 fős zárka helyiségekben. A fiatalkorúakkal két nevelő és néhány a munkavégzésüket irányító szakember érkezett.